Éhes szoktál lenni? Hát ez fél évkorú, igen. Olyankor úgy érzem más, hogy tehát korábban mindig lehet enni. Akkor azt érdemes csinálni, hogy korábban reggelizni, és utána kétszer 10 óra inni. Tehát, hogy az ebéd az maradjon ugyanabban a 12-2 órás időszakban, és akkor kétszer 10 óra inni. Vagy pedig 2 részre szétbontani. Attól függ, hogy mennyire vagy éhes. Pisztáciával oldottam a problémámat. Igen, csak saját magába enni, úgyhogy tehát olajos magban, az kevésbé. Tehát mondjuk, hogyha ketté bontod a 10 óráit, és akkor mondjuk itt például az abonett mellé eszed, hogyha ezt ketté bontanánk, az alma mellé eszed a pisztáciát, az abonett mellé mondjuk ennél egy körözöttet, egy picit, tehát egy vékonyan, akkor ugye szénhidrátban nem lenne jelentősen több, értékes tápanyagok vannak mellette, viszont lassítják a felszívódást. Tehát nem mindegy érnél a lebédhez, hogy nagyon éhes vagy. És akkor így lehet megoldani azt, hogyha sokkal korábban kell reggelizni az